ezerszer boldogabb az, aki innen jól csiszolt lelket visz magával. Hangzik az apácai idézet. A mai adásunkban a diák élet kap főszerepet. A kolozsvári Apáczai Csere János Elméleti Liceumba látogatunk, ahol fényt derítünk a közgazdasági szak legfőbb rejtelmeire. Miért jó ez a szakirány? Hogyan kerülnek egyesek a sikeres diákok listájára? Mit jelent az esettanulmány és az üzleti tervezés? Figyeljenek! Meg szeretném kérdezni öntől, hogy miért gondolja, hogy kedvező ez a szakirány választása? Először is ez a szak alapfokú gazdasági képzettséget nyújt azoknak a diákoknak, akik felsőfokú tanulmányaikat is ugyanilyen szakirányon szeretnének folytatni, vagy esetleg azok számára, akik vállalkozni szeretnének, vagy egyszerűen csak a gazdaság iránt érdeklődnek. Tény az is, hogy ezen a szakon a diákok olyan ismeretekre és kompetenciákra tesznek szert, amelyekre más szakokon nincs lehetőség, és ez kedvezően hat általános felkészültségükre és életszemléletükre is. Így végzősként hogy gondolod, hogy mi volt a 4 évnek a legszebb, legnagyobb élménye számodra? Nos, mindenképp a plusz tevékenységek, a versenyek, az esettanulmányok, az üzleti tervek, amiket készítettem, az nagyon sokat segített, abból írom az évvégi dolgozatomat, és nagyon sok plusz élménnyel gazdagodtam. A 12. osztály elvégzése után és a szakvizsga letétele által olyan technikusi tanúsítványt kapnak végzőseink, amellyel munkába is állhatnak olyan beosztásokban, amelyek középfokú gazdasági képzettséget igényelnek, például előküldelő, értékesítő, beszerző, pénztáros, raktáros, stb. Miért szeretsz közgazdaság szakra járni, és mivel jelent ez többet számodra? Számomra a közgazdaság szak az a hely, amiben otthon érezhetem magam, ez az, amit szeretek csinálni. Számomra tele van feladatokkal, élményekkel és tapasztalatokkal, ezek mellett a versenyek hozzájárulnak a szakmai fejlődésemhez, valamint egy külön élmény számomra, hogy gyakorlóvállalatot működtetünk az osztályunkkal, és ezáltal rengeteg új élményt és sikert érhetünk el. Mi jut eszembe a közgazdaságban? Befektetés, Vállalkozás, tőzsde és befektetés, részvények, üzleti terv, pénz, könyvelés, esettanulmány, párti tanárkönyv, Pénz, könyvelés, vállalkozás, menedzsment. élmény.